Saját polgárőr egyesület védte Vizó birodalmát a hajógyárin. Hivatalosan vesztegetés a gyanú, de már drogügyben és gyilkosság miatt is nyomoznak. Sokat tudnak róla a sitten, megszólal a közép-európai drogkartel egykori vezetője. Célpontban a sziget foglyai. A Célpont legutóbbi hajógyári adása után többen is jelentkeztek, hogy beszélnének a rendőrök megvesztegetésével gyanúsított Vizovickiről. Egyikük a börtönből üzent. Hörcsó volt a becenőpont, azért volt Hörcsó becenő, ugye, mert ő bárhova úgymond be tudta rágni magát, tehát megjelent egy szórakozó, nem ő, szórakozó hely megjelent az ő küldött, és azt mondta, hogy holnaptól nekem ez kellene ez a hely, itt van X össze. Akkor egy tárakat fizetett mindig a szórakozó helyet, tehát egyszerűen, ha ő neki valamire fájt a foga, azt ő megvette korrekt áron rendesen, de nem lehetett neki nemet mondani. Így emlékszik Vizovicki Lászlóra, a szerb alvilág egyik kulcsfigurája, aki jelenleg az egyik magyarországi fegyházban tölti jogerős büntetését. Arcát nem mutathatjuk, és írói álnevén szólítjuk, mert Robert Jugovics az alvilágban megbocsáthatatlan bűnt követett el, együttműködött a hatósággal. Teljes körű feltáró, beismerő vallomást tett a Hollandiából irányított drogkartelről, csempész útvonalakról, arról, hogy hogyan szállították több mint 20 országba, köztük hazánkba is a szintetikus drogokat. A szerbek által irányított drogkartel egyik legnagyobb magyarországi felvevője a hajógyári sziget volt. Volt a mi magyarországi helytartónk, aki a kábítószer mennyiségének jelentős részét a Vizovicki által működtetett csoportnak adta át, árulta. De ez milyen mennyiség volt, mit kell elképzelnünk? Jelentős mennyiség. Tehát jelentős mennyiség. Ez heti szinten, vagy havi szinten, ez csak úgy nagyjából, hogy érzékelhessük? Hát havonta, ezt úgy kell, még abban az időben, hogy az extázi volt a menő, tehát ezt havonta ilyen 100 000 tételben lehet ezt elképzelni. De volt egy kokain, amfetaminről is mellette szó, stb. A hajógyárén profi módon szervezték meg a drogbizniszt. Akárki nem árulhat, tehát ez nem úgy van, hogy bemegy oda valaki, és akkor azt mondom, hogy hú, hát ide most jár hétvégenként 10-20 ezer fiatal, akkor én most dílerkedni fogok. Nem? Tehát ott megvoltak, hogy ki árulhat. Ezeknek a személyeknek egy bizonyos összeget le kellett adni bizonyos személyeknek, és nagyon szigorúan volt az, tehát ki volt nekük kötve, hogy nagyobb minőségi árunak kell lenni, tehát valami gagyi cuccal ide nem lehet bejönni. Ugye pont ezért is jöttek ki Hollandiába, és első kézből vették ugye az árut, hogy jó minőség legyen. A dílerek felelőssége volt az is, hogyha ne adj Isten, hogy valaki rosszul lesz. Tehát az az ő felelőssége. Ha ne adj Isten, valaki rosszul lett, azt onnit el kellett vinni, hogyha rossz is, az úgy tűnjön, mintha más helyen lett volna rosszul. Tehát nem vetődhetett ezekre szórakozó helyekre rossz fény. Ezt támasztja alá az idén januárban történt eset, amikor 3 korábban a szigeten bulizó eszméletlen fiatal találtak a közeli hévmegállóban. Mindhárman drogot fogyasztottak. Vizovicki ennek ellenére tagadja, hogy bármi köze lenne a kábítószerpiachoz. Semmi köze a droghoz. Magánéletben és közéletben is mindig a leghatározottabban fellépett a kábítószerrel szemben. A bíróság mégis indokoltnak látta, hogy előzetesben maradjon Vizovicki és a jobb kezének számító Varga István, valamint a velük együtt sitre vágott 4 főrendőr is. Vizó ellen egyenlőre csak vesztegetés a gyanú. A leghatározottabban kijelenti ügyfelem, hogy semmi köze ez a cselekményhez nincs. A gyanúsításban megjelölt rendőrök döntő többségét nem is ismeri. Robert Jugovics viszont ismeri őket. Úgy tudjuk, Hopka Lajosra, az NNI korrupció gyanúba keveredett volt osztályvezetőjére már 2007-ben terhelő vallomást tett, mikor Vizovicki rendőrségi kapcsolatrendszeréről beszélt a nyomozóknak. 2007-ben ugyanezeket a dolgokat sokkal bővebben én már elmondtam a nyomozóhatóságoknak, hogy létezik ez a Vizóféle rendőri birodalom, ugye, ami után ugye elég komoly fenyegetéseket kaptam. Mikor megtettem ezt a vallomást, és én akkor megneveztem 2 BRFK-s magas rangú tisztet, akiről tudtam, hogy igen, ők benne vannak ebbe a dologban. Az a 2 rendőr, akit említett, akiket megnevezett, ők most ebben az ügyben érintettek, fölmerültek? Az egyikük érintett, igen. Tehát ő előzetesben van? Igen. Mikor itt meg lett említve
Vizovicki neve, mikor meg lett említve a két nyomozó neve, onnétől kezdve teljesen megváltozott minden. A zenelének az akkori osztályvezető vagy osztályvezető helyettese, már pontosan nem tudom, valami embertelen, durva módon elkezdett velem kiabálni, hogy mit gondolok én, hogy gondolom én azt, hogy én befeketítem a rendőröket, hogy én csak egy aljas bűnöző vagyok, és ha még egyszer kimer egyetlen egy rendőrnek a nevét ejteni, akkor meg fogok rohanni a börtönről, ő a börtönbe. A nem hivatalos rendőrségi kommunikáció a kis rendőrökre kenné a balhét. Kiszivárogtatták, hogy 100-nál is több rendőr vehetett részt Vizó helyeinek illegális védelmében. 100 rendőrt elő fogunk venni, aki ott portázott, húha. Fordítsuk meg a dolgot. Hogy portázhattunk ott? Hát nyilvánvaló úgy, hogy senki nem ellenőrizte, mert senki nem jött oda, és mindenki meg volt nyugodva. Így. Ezt egy régebben ott dolgozó volt rendőr mondja, aki már előző műsorunkban is szerepelt. Mivel tart a megtorlástól, kilétét most sem fedjük fel. Jól ismeri a Vizovicki birodalmat. Rendőrként már a 90-es években tudtára adták. Vannak érinthetetlen helyek a városban. Az 5. kerületben több olyan éjszakai bár és szórakozóhely is volt, ami illegális rendőrségi védelem alatt állt. 5. kerületi rendőrőrs, mondom, hogy onnan indult ez az egész sztori. Az 5. kerületi rendőrőrsön az volt kiadva, hogy az 5. kerületi rendőrkapitányság saját emberei és az őrs saját emberei ellenőrizhetik ezeket a bizonyos helyeket. Mi miért nem? Akik oda voltunk vezényelni. Az Asztória környékén a régi koronitával szemben volt egy másik szórakoztató egység, ami nem ebbe az érdekkörbe tartozott, azt érdekes módon meg lehetett húzigatni, tehát azt jelenti, hogy be lehetett menni és ellenőrizni lehetett, sőt, meg kellett is. Azt mondja, a kis rendőrök tisztában voltak vele, hogy a felső vezetés intézi Vizó ügyeit. Hogy láttunk-e vezető beosztású embereket? Persze, hogy láttunk. Hát akkor a kápszár vonalon futottak, gyakorlatilag mindenki megfordult, tehát BRFK kápszár vonalon. Vizóék ügyesen megoldották a kisrendőrök foglalkoztatását. Polgárőr Egyesület működött a szigeten. De az miért működött? Hát, hogy minden rend legyen, mindig rend legyen. És az, hogy a mi jelenlétünk, tehát a szolgálaton kívüli jelenlétünk, ami elvileg ugye kifogásolható, az így le legyen fedve. Kézjeggyel láttuk el, amikor átvettük a borítékot reggelente. Hát miről beszélgetünk? Reggelente volt fizetés? Ha? Természetesen senki nem dolgozik így hetes fizetésbe, ezt azonnal prompt ki kell fizetni. Amikor elvégeztem egy munkát, azt ki kell fizetni. És mi elvégeztük a munkánkat mindig. És nem mi legyünk a célpont, tehát ne mi legyünk a célpont, ne. Tehát ne az 50-100 rendőr, vámos, tűzoltó, akár kicsoda, mert nem mi csináltuk ezt. Nem mi. Semmilyen ügynek az eltusolásában nem vettünk részt, mi a szakmánkat gyakoroltuk. Igen, jól hallották. Vizovickiéknek saját polgárőr egyesületük volt. A bíróság 2011 év elején jegyezte be a Szent Flórián Polgárőr és Önkéntes Tűzoltó Egyesületet, amelynek maga Vizovicki László volt az elnöke. Az alapító okiratuk szerint az egyesület működési területe a hajógyári sziget, céljuk pedig a közbiztonság növelése és az autós és gyalogos forgalom biztonságosabbá tétele. Vagyis ugyanaz, amit a portázó kisrendőrök csináltak esténként. Megkerestük az Országos Polgárőr Szövetséget. Tisztelt elnök úr, Kisberg Szabolcs Hír TV-től. Szeretnék egy interjút kérni. Miről? Vizovickiek. Mi közünk van hozzá? Hát, csináltak ők egy polgárőr egyesületet. Nem tudunk róla. Országos Polgárőr Szövetségnek nem tagja. Így van. Az Országos Polgárőr Szövetségnél nem kérték a felvételüket hivatalosan. Informálisan volt róla tudomásunk, hogy ők szeretnének belépni az Országos Polgárőr Szövetséghez. Erre olyan választ kaptak, szintén informálisan tudom, hogy először a budapesti főkapitánysággal vegyék fel a kapcsolatot, hogyha a budapesti főkapitányság együttműködési megállapodást köt velük, akkor utána tárgyalhatunk a tagfelvételről. Idén februárban szigorodott a szabályozás, korábban viszont jogszerűen működhetett a Vizóféle polgárőrség. Megtehették sajnos, egyébként a akkori szabályozásnak megfelelően. Tehát akkori szabályozás szerint működhetett legálisan.
Legálisan igen, de nem voltak tagjai az Országos Polgári Szövetségnek, sem a DPS. Se a BPS. Nem fizettek, tehát nem voltak tagjai. Hát legalább 30-40 olyan egyesület volt a törvény hatályba lépés előtt országosan, amelyik nem volt tagja az Országos Polgári Szövetségnek, és kvázi ilyen szabadcsapatokként működtek. Megkerestük a 3. kerületben évek óta működő polgárőr egyesületet is. Annak ellenére, hogy havonta vesznek részt rendőrségi akciókban, és rendszeresen járőröznek együtt a rendőrökkel, a sziget déli részén soha nem jártak. Szigettel mi így direktben nem foglalkozunk, pont annak a sajátossága folytán, vagy okán, hogy az magánterület, tehát magánkézben vannak azok a szórakozóhelyek, azokat mi amióta vagyunk nem is ellenőriztük. A Vizóféle polgárőrcsapatról viszont tudtak. Annyit tudok róla, hogy a sziget, tehát a Szent Flórián Polgárőr Egyesület, ha jól tudom a nevét, azok alakultak meg. Onnan az egyik vezető felhívott, amikor ők megalakultak, hát mégis csak egy kerületben vagyunk, és az illetővel ismertük egymást más okból. Tehát a polgárőr nagy családja azért viszonylag ismeri egymást, és tájékoztatott arról, hogy megalakultak, és folyamatban van a polgárőr egyesületünknek a bejegyzése a bíróságon, és ők döntően a szigeten fognak járőrözni, Árpád hídig bezárólag. Ki volt az, aki felhívta, elnök urat? Az egyesületnek a Pattó Balázs nevű titkára. Titkára volt. Értem, mert hogy... Ő hívott föl, őt régebbről polgárőr, tehát ő második kerületi polgárőr volt az én ismereteim szerint, onnan ismertük egymást. Vagyis a Vizovicki féle egyesület titkára egy polgárőr volt. Megpróbáltuk megkeresni Vizóék polgárőrségét. Székhelyük a Stúdió Diszkó a hajógyárin. Ugyanaz, ahol Vizó irodája is van. Szent Flórián Polgárőr Egyesületet keresünk. A székhelye itt van, de nincs itt senki közülünk. Beszélgetésünk után az OPS elnöke azonnali belső vizsgálatot rendelt el. Térjünk vissza a szerb alvilág egykori alvezérére, aki több mint 10 éve ismerte meg Vizovickit. A 2000-es évek elején akadtak össze vele, amikor Vizó megverette egyik emberüket. Mi elmentünk a bank diszkóban, annak idején ez volt az ő egyik ilyen, még a legelső helyeik közül, ugye a Váci utca sarkán, és ott próbáltuk számon kérni, de már akkor komoly rendőr sorfarba ütköztünk, akik ugye a beléptetést végezték ott. Majd 2-3 nap múlva akkor már, ha jól emlékszem, nem volt rendőr, de régebben igen, tekintélyes rendőrnek számított, főleg a celebvilágban egy sztárolt életvédelmi rendőr jelent meg, aki hát elmondta, hogy figyeljetek ide, ezt az embert nem lehet bántani, és ne akarjátok azt, hogy ki legyek penderítve innét, és ezután ugye elég sok ellenőrzéseket kaptunk folyamatosan azokon a szórakozóhelyeken, ahol nekünk érdekeltségeink voltak. 2000-ben már, tehát őtet már rendőrök védték. Tehát ez már 2000-ben olyan, az alvilágban, az éjszakában mondjuk, ez olyan nyílt dolog volt, mint hogy Pesten a villamosok sárga színűek. Az alvilág tisztelte Vizovicki Lászlót? Tehát az alvilág már ő volt az egyetlen olyan ember, aki úgy szerzett magának, aki tisztelet nélkül szerzett magának hatalmat. Ő nem volt az éjszaka császár, hiszen őt senki nem tisztelte. Nem Vizovickitől félt a konkurencia, hanem Vizovicki rendőrjeitől félt a konkurencia. Most viszont Vizovicki rendőrei félhetnek. Úgy tudjuk, a Nemzeti Védelmi Szolgálat és az ügyészség még számos rendőrt gyanúsíthat meg. Ez volt a Célpont. Jövő héten ismét a pálmafák alatt, a trópusokon nyomozunk. Addig is írjanak nekünk a célpont@hírtv.net e-mail címre, ha pedig dicsérni vagy szidni akarnak bennünket, tegyék meg a közösségi portálokon. A célpont.com-on friss hírek és blogbejegyzések mellett webrádiónkat is megtalálják. Köszönöm figyelmüket, viszlát!